persze. Mama, mesélje csak el, hogy is volt az, amikor egyszer Savanyok úton járta? Savanyok úton? Amikor egy éjszaka az egész család egy szobában aludt. És? Tetszik emlékezni. Valamennyien egy szobában aludtak, és a másik fia leselkedett. A szegény Gyuri. Azt maga már nem ismerte? Amikor a mama le akart vetközni, és azt mondta a gyerekeknek, hogy forduljanak a falnak. Mikor is volt az? Nagyon régen. Talán 40 éve megvan. Akkor még egész fiatal asszony lehetett a mama, amikor Savanyok úton jártak. Akkor én voltam 36. Olyasféle. Na, hogy is volt azzal a leselkedéssel? Az úgy volt, de azt én magának már elmeséltem. De ha egyszer nem emlékszem jól. Csak arra emlékszem, hogy este volt, a gyerekek már ágyban feküdtek, és a mama le akart vetközni. Szép asszony lehetett a mama. Igen, nagyon szép voltam. Tudja, maga a detektívadban nagy kalapok, amiket széles, fekete pázson vagy selyemszalaggal le kellett kötni, hogy mondja, az állkapocs alatt. És akkor az én uram adta nekem egy nagyon széles, fekete moharésszalag, és azzal lekötöttem az állkapocsom alatt, akkor, mint a Nurfi megfordult utánam az utcán.